Sziasztok! Ma, srácok, biztos kérdezitek most azt, hogy mit keresünk én meg a Ricsika itt, mivel mindig a fatel szokott főzni, de ma nincsenek itt, elmentek, nem tudom, elmentek valamerre, Szinti pedig kicsit rosszul érzi magát, szóval valamit megenni kéne. Ja. És ma mi fogunk nektek főzni, srácok? Slambucot fogunk csinálni! Egy Hajdúr-Bihar megyei étel fogunk nektek csinálni, másivel öhöm! Szóval, tesó, mondjuk a tüzet. Gyújt már bele, légy szíves. Csináljuk meg a elsőnek. Azonnal jövünk vissza. Kukafát. Ez most mi? Milyen? Mi ez, te jó Istenem? Miért? Milyen gáza van? Majd én begyújtok, figyelj. Én feladtam, én nem csinálom ezt. Ezt figyelj. Jól indul! Stefan. Csináltál valamit, valami trükkje valók. Valami trükkje valók ennek. Nem, hanem izé. Hogy csináltad? Specializálódtam rá. Ezt tanultam 14 évig. Na, nem sokkal vagy idejutott. Na, na, szóval skacokus, begyújtsuk a tüzet. Valahogy csak összejön, aztán jövünk vissza. Addig is sziasztok. Na, valami pityereg ott már most ér. Melegedjünk, amikor? Hát, meleg van. Hogy mi? Na, amúgy srácok, a hozzávalók azok itt vannak. Persze, nyilvánvalóan utána telefonáltam annyinak, hogy mi valamit ki ne hagyjak belőle. Elmondták, megcsináltuk a dolgokat, szóval megvárom, hogy kicsit itt felmelegedjen, aztán jövünk a szalonnával elsőnök gyerekek. Csinálni kell már. Nem tudom, amikor apufőzött, akkor is ilyen nagy fűs. Valami nagyon nem jó. Csak a szél nem fújja ki. Valami nem baj az. Legalább jó füstös lesz a kajtasom. Meg mink is azok leszünk. Mondtam le perzsáltad magad, jaj, hogy nézd, köszönt pillanat a gyerek. Tényleg? Nem baj, majd visszanő. Na, rakjuk fel a szalonnát, gyerekek. Szóval rakjuk fel a szalonnát. És beletesszük a zsírt, egy kicsi zsírt. Gyerekek, a szalonna fog majd adni nyilvánvalóan kis zsírt neki, de azért egy kicsit teszünk bele, hogy lenne égjen. Azért annyit. Csak tudom, tesó, mindegy csak. Látod? Egy. Ezt tudom, mit jelent, hogy így fut rajta, tesó? Mit csinálsz? Már le. Na. Nézd csak, tesó. Szépen bekenem, látod a fazikot. Lenne perzsáljuk. Mit akarsz? Hát mit? Hát kaját. Ügyes vagyok? Amúgy lehet szakásnak. Amúgy lehet szakásnak kellett volna menjek, nem? Hát zelezőjöttünk be, lehet. Leteszem a hangszert, mi? Lehet zelezőjöttünk be, ízeik voltunk, megcsinálni. Nyom bele, tesóm. Na, most? Tedd bele. Most kell belerakni? Hát, most várunk egy kicsit szerintem még. Én nem tudom, rakd bele, tesóm! Úgy lesz a finom, rakd bele! Szóval, srácok, belerakjuk a szalonnát, mint ahogy ezt látjátok. Ezt egy kicsit várjuk, hogy egy kicsit így, tudjátok, hogy mi legyen vele, tudjátok azt, hogy egy kicsit... Mi a megfelelő szóra, tesóm? Segítsél már, ki te is itt vagy, nem csak én. Mi az? Na, várjuk, hogy a szalonna egy kicsit itt megpiruljon, aztán jön a hagyma bele. Felkuszkáztunk egyébként egy nagy fej vöröshagymát, és azt fogjuk, srácok, bele tolni a fazékba. Nem kell is dolazsíts. Dehogy is. Biztos? Dehogy kevés. Mit kell érj bele? Most kritizálni vagy itt, tesó? Most tényleg? Félre értettél. Hát én nem szólok inkább hozzá mindjárt. Szóval, srácok, mindjárt rakjuk bele fel a hagymát. Rolna illatok vannak itt, tesó. Mondtam, hogy le vagy perzselve. Olyan, mintha félig más ember lennél. Most komolyan? Mert mondtam, hogy csinálod a tüzet, azt nem csináltad. Látod, ez mondtam, ez a bőjtje. Én mondtam, hogy csinálom, te embereskedtél, be tudod gyújtani, semmit nem csináltad, csak leíté. Azt olyan, mint innestű Stefán vagy, onnastú meg már másik oldal, meg nem tudom, az meg már más. Más valaki. Nem baj, képzeld el, hogy Stefán vagyok. Na látjátok, srácok, itt nyomja ki fel a zsírt, mondtam. Látod, tesám, ezért nem tudok kételkedni, mert csak tudok valami, de sem van. Apáti, csak maradt rá valami. Csak ragadt rám valami a koszon kívül, mi? Szóval, srácok, egy pár perc, azt toljuk belefelé a hagymát. Jó. Szerintem már az ott... Hagyma kell az ott. Szóval, srácok, itt egy vörös hagyma, egy... Milyen hát, vörös hagyma? Hát vörös hagyma. Hát ez nem vörös hagyma? Ja, az na, másik. Na, lila hagyma. Ja, azt hiszem. Na mindegy, ne törjétek fel. Na, itt egy nagy vörös hagyma, és tettünk bele egy gerezd fokhagymát, szóval... Tetszik valamit, tetszám? Ugyan. És ezt így pirítjuk. Mit mondott anyád, milyen reggel? Plakonosra? Milyen plakonosra? Vagy üvegesre? Üvegesre pirítjuk, így van. Üvegesre pirítjuk, srácok, és visszajövünk azonnal. Extra. Extra, sám, egészségedre.
Srácok, amúgy nem vagyunk nagy szakácsok, amúgy nem mondanám, hogy nagy szakácsok vagyunk, de meg tudjuk főzni magunkét amúgy, nem tesó? Meg tudjuk csinálni magunkét. Meg tudjuk amúgy. Azt meg tudjuk, amit akarunk, azt megcsináljuk általában. Lehet nem jó sül el valamikor jó sül el, de ez most jól fog elsülni, mert... Milyen jó sül el, jó fő meg, nem? Nem érted a közmondást? Nem, én lemaradott vagyok. Szóval üvegesre. Klakonosra. Jó, klakonosra. Na, skacok, elérkeztünk ahhoz a ponthoz, hogy beletehetjük, mivel üvegesre Flakonosra pirult a hagyma, ezért eljöttünk ahhoz, hogy beletegyük a krumplit. Na, hát én mondjuk súlyra annyit satszolok, hogy olyan fél kiló körül van. Szóval ezt most így addoljuk így szépen így bele, mi? Különösen most csak már ki már. Nagyon jó, az lesz a levél. Ezt tesszük, felől kitöltjük a vízzel, azt mondjuk, hogy itt van a víz. Na, srácok, ezt most, illetve már előkészítjük a kannát, na most belapunk önteni egy kicsi vízet. A zenetelő, hogy gyertek a szóval. Így, né? Beleteszünk, srácok, itt már ki van készítve itt a paprika. Szóval kettő piros paprikát, kettő ilyen, hát milyen ilyen evőkanál, vagy kis kanál. Paprikát teszünk bele, srácok. Hát látjátok kis kanált, látjátok nem evőkanál. Ez tényleg paprika, nem paprika. De paprika tesom, benne van a népben. De más. Hát de benne van a népben. Jó éhes lettem. Srácok, teszünk bele egy ilyen, mi most ezt az ízvarást használjuk, egy kanáldelikátot teszünk bele. Nyilván ezzel a kanállal, ilyen kis kanállal teszünk bele. Miért nem tudod a nevét legalább? Ki tudná javítani? Mit? Miért nem tudod a nevét? Itt van mi. Teás kanál! Egy teás kanál. Ételézesítőt tettem bele, srácok. De csak látod, Stefan? Ennyibe különbözünk. Te magas vagy, meg kövér vagy, én meg jól tudok főzni. Srácok, most jöttem ilyen borsra most ide, itt a bors látjátok. Egy ilyen fél teás kanálnyi, már most kijavítom magamat. Borsot teszünk, berúg, látjátok úgy ennyit. Már azért amúgy keslambuc alatt jön, én azt mondom, nem? Ne borsozt. Nem borsozom, mert hajtosan már csodat kell csinálni. Na igen, beletettünk fél kis teás kanál borsot. És beletesszük, srácok, ez itt só, és... Biztos, nem cukor. Nagy cukor, hogy jól jól lehet. Már utána azt hiszik, hogy én meg nem tudom megkülönböztetni. Na, egy ilyen fél kanálnyi sót fogunk beledobni, srácok, fél teás kanálnyi. Látjátok, csak itt dobom belefele, mint a filmek, amikor csinálnak ilyen varázsitalokat, csak így ezbe, azbe, lát. Tudom! Na, hát nem tudom, te sót. Nem tudom, de állna sózt. Olyannak kell lenni, olyannak legyünk. És még itt van, meg is találtam, gyerekek, ez ilyen sékmesterek. Piros arany. Látjátok, srácok, egy kicsit nyomunk bele. Ennyi tudni, elég. Azt tesom kavardák, kajakra kavardák. Keletve kavarni, vagy mi? Na és ezt most, gyerekek, hagyjuk főni, és amikor kell, akkor vissza is fogunk jönni. Látszok, el is érkeztünk ahhoz a ponthoz, hogy fel kell rakjuk ezt a lepves tésztát, szóval figyelmet törögessük. Elsősorban is, srácok, hát így, én most is csak így mondok, hogy egy ennyi olajt bele fogok így önteni. Elsősorban is, meg kell majd várjuk, hogy felmelegedjen ennek az olajat. Nézd, mennyit öntök. Hogy tudom, miért tudok főzni? Na miért? Láttam Mrs. Shape most elfőzni. Tudod ki az? Csak tudom. Na ki? Hát Shape, nem? Az anyád, te gyerek. Ja, na szóval srácok, elsősorban is megvárom, hogy kicsit melegedjen, aztán csinálunk egy próbát, hogy egy ilyen kisebb tésztát bele fog dobni, és hogyha az elkezd így sülni, jaj! Hát úgy elkezd ilyen hangot majd kiadni, akkor szépen törögetjük. Ugye, mivel ilyen nagyok, mutatom egy pillanat, ilyen nagyok, ezért ezeket már így ilyen három fele fogjuk törni, tudjátok, hogy hát
Amúgy én úgy szerettem, hogy ilyen nagy van, amúgy én mindig mondtam annyira, hogy nagy tisztákat szeretem, de a higiénél a kedvéért kisebbre fogjuk majd. Látszik is. Hát a sám, ez nem potyára nőtt az ide. Rajtam látszik. Rajtad? Aki kopla a hely. Ne húzd be a hasad. Felállt is. Srácok, én azt találtak, amúgy a Ricsiket találtak, én most mondta, csak az embolt videóban, hogy cseréljük át. Szóval te sem a szép lassan át tudnád ide húzni. Meleg. Meleg, nagyon meleg. Megnézem, hogy mi. Akkor ki is találom valami pillanat, hozok egy ruhát, pillanat jövök. Hát a semmit. Na szerintem megfogod, hogy jó vastag legyen, tudod. Azt tudnám. Húzod, adjad neki. Csak a dob. Jó. Itt nagyobb a hőre, pont itt van a láng. Szóval, srácok, egy ilyen egy-két perc szerintem az felfogottan szépen melegedni. Az melegjük a lebbens tésztát, azt tudjátok, mi lesz utána? Ezt is így törted még. Hát még nem tör, majd összetörem. Ja, majd akkor? Haló. Haló lesz. Tudom, mi ez a haló? Haló? Sose. Hát akkor mi? Akkor kaja bekerül ide. Az a haló, tesom. Na srácok, most nézzünk egy próbát ezzel a kisebbel. Látjátok? Ó, stabil, stabil, na Ricsike! Itt a sárgalap, úgyis sárgalapos vagy. Na, srácok, ezt most szépen megfogjuk, így. Nem bírja el, hogy jaj, mit csinál? Az nagy! Honnan? Én úgy szeretem a nagy! Szépen megállunk, így. Nézzétek csak ágyat. Jó van az első, azt tudjátok, az mindig az ilyen. Jó, nagyon nagy. Ezt tudod miért jó? Elmondja miért jó? Mert én úgy szeretem, amikor jó tésztával, tésztát megfogod, hogy hívják akkor ott krumplival, mindent. Ekkora a kettő ér. Add, nem áll! Sok legyen. Jaj, nincs csak egy dunkó, tesóm. Hagyjál már, he! Megcsíp a dunkó! Hagyjál! Ne féljél már! Mit hűfész? Fogjad! Mit fogjak még? Ezt. Ezt csinálom még. Fogjad már! Na. Ezt tegyem bele. Edd meg! De ez kicsi! Úgy lát, mennyivel praktikusabb? Sose praktikusabb. Na, én úgy látom, srácok, hogy ez, mivel látjátok, így barnul lefele, ez így kezd stabil lenni. Szóval most ezt ki is veszem, ezt fog meg, tesom? Kiveszük már, is előre elkészítettünk egy ilyen tálat, tettünk bele egy kis papírokat, szóval készítsük is így kifele. És amúgy ennek ennyi a folyamat a gyerekek, látjátok? Így kell piríteni ezt a lebbens tisztát. Ezt is kiveszik, mert ez itt be fog feketedni. Így van, tesom? Olyan fekete lesz, mint Ticsikének az agya. Nekem nem is olyan. Na, tesom, tedd bele, nézzük, milyen keménybe. Na, de miért olyan kicsikre? Mert ekkorákba kell. Azt tudod, hogy milyen nagy? Még egy elefánt sem tudná lenyelni, olyan nagy. Hát, az csak én tudnám. Nem tudná lenyelni, még a cápa sem pedig. Látjátok, gyerekek? Hú, milyen száj van a cápának, mi? Azt sem tudná lenyelni. Bakapra ezt a kályhát kajakra. Látjátok, gyerekek, ez itt? Egyből kezd barnulni, mert... Amúgy jobbról nem akar. Nem segít. Már elfelejtette, csak megbántani kértélni. Fog csak meg. Töröm én inkább. Töröd? Hát inkább fogom. Ha, azért mondom. Nyomogassuk. Megfele keményen. Így, nézd. Töröd. Jaj, mit csinál? Azt nézzétek. Mit csinál? Tesom, ez nem értel. Így, nézd. Elhívom magam. Majd mikor meg enni kell, majd jó lesz, ugye? Hát az történ más dolog. Ez már teljesen más tészta. Más tészta? Hát ez nem más tészta. Ez ilyen tészta. Pár tésztom. Össze-vissza beszélsz. Hogy kell ezt kimondani amúgy? Az bonyolult neked, tesom. Na már látjátok, ilyen szép lett. Ez így, ne? Beszegessük egy kifele. Mert az se jó, hogyha túlságosan megsütjük, mert akkor keserű lesz a slamucunk. Így, né? Te milyen pint? Amúgy inkább jobb lesz, mert tényleg a pincének néz. Én? Még ezt sem tudom megfogni, mit akarnál te? Székítetted le, lisztet nem kapok. Mégis mit képzelsz te? Milyen fogátják csütnétek? Na jó, most látok ezt, hogy nem fogom mutatni végig, hogy itten izéljük. Jövünk vissza, hogyha megpirítottuk a cuccokat. Addig is csuma. Srácok, ezt így vesszük kifele. Látjátok, még az elején egy kicsit oda kaptuk a cuccosokat, de már ne ezt már nem. Mert ugye az eleje az általában mindig úgy sikerül, hogy nem kéne, de... Vigyázz, tesó, meg ne égesd azért magadat, mert ezek nem... Ha megtörtént. És végeztünk is. Hát ez... Majd megeszettél, tesó.
Így, Nesfer, és rakatjuk le, és vehetjük innen ezt a cuccost, vissza is cseréljük a dolgokat. Ha, és kacok, elérkeztünk most ahhoz, hogy bele fog tenni a tésztákat. Tesó, megtartod? Na, palacsintát egyél már. Palacsintát eszel? Uh-huh. Hát akkor ezzel mi lesz, amit én főztem most, ezt kézzel fogjuk beletenni. Azt én megfőzöm, azt meg... Lejtette. Buríts bele, killodjunk. Hogy buríts bele? Ad ide. Nem tudsz ennyit se. Nem bízok benned, nem vagy a testvéred. Így. Így kell tesó, mert te látod. Jó, még ott az elején is kacok látják. Ú, azt vedd már le tesó. Azokat kap már le, mert megégnek ott. Hát én a kézzel, hol van, amivel kiszedtük a izét? Várják ki, hoztam egy kést. Mit csinálsz? Megijedtem. Látod, mit tettél? Ideigedted, tesó? Miért csináltad ezt? Aj, te. Mi kell csinálsz is, Isten? Na, ezt meg most kavarjuk át, srácok. Így szépen, hogy bele látjátok. Fú, de kívánom már, úgy megkívántam Isten. Nézd csak! Na srácok, mi ott tartunk, hogy el is készültünk amúgy. Ez amúgy az én érzelem, nem a tiéd. Hát, szóval én most ezt így leveszem a két kunyhóra segítségével, mert azért eléggé átvette a hőt a fazék. Mi? És akkor áttesszük ide, nézzétek, csak pont ide készítettünk egy ilyen dolgot, nem tudom milyen neve. Szóval srácok, most elkészültünk és jövünk a tárolásra, addig még maradjatok itt. Itt a sonásfőnök ide. Szedjétek, te lányok, ez az ásépség. Na, köztesom, köszi, nem baj. Most leszek lány, csak hamarabb megyek. Mert már kiugarad. Jó, jó, mondod, én amit csináltam. Ha. Így át, Adli. Nézzétek, milyen szép. Amúgy szerintem... De amúgy, nem szakácsok voltunk előző életünkben. Én amúgy arra gondoltam az előtt pont. De most egyelőre amúgy vágtunk fel kis lilahagymát, kis megsózva, mert én nekem az a kedvencem lilahagyma, meg jó kis kenyér. Hát a üdítőnek az... Miért vágtam így le a körmömet? Mi? Ki bontsa? Ah, na furcsa, már furcsa kis örök. Csak megfoghatott tesó, most nem tudod, hogy játszott. Na, srácok, nézzük meg, hogy mit kell látunk. Hú, 101. Na, gyerekek! Na, külön. Hát most már lecserélem, lehet annyit amúgy, ne ő csinálj többet, már megcsinálom én. Bolom vagy. Gond, neked kell kilaudni. Ja, de gondolkozz, jól mondod. Ezt senki nem tudhassa meg, hogy tudunk főzni. Te befognának kajakra minket. Ja. Minden háznál. Ellazulnának. Te... Ott a szó. Na srácok! Szóval úgy volnának vele, éhesek, főzzenek magukat tudnak. Srácok, elkészültünk, megkóstolom, nagyon finom lett. Hogyha szeretnétek kipróbálni így, ahogy mi csináltuk, mert igazából úgy van amúgy a slamuc, hogy nincsen benne hagyma se szalonna, de mi így csináltuk, mi itthon így főzünk, szóval ha tetszett, srácok, akkor írjátok meg kommentbe, és hogyha szeretnétek, hogy még többet főzünk Ricsikével, akkor léci, azt is írjátok meg kommentbe. Tesó, írjátok meg már. Séfek vagyunk amúgy. Köszönjük, hogy itt voltatok. Ex, tesám. Sziasztok. Sziasztok.